miközben a válság hatására több helyütt munkahelyek szűntek meg, Nyíregyházán újabb beruházások teremtenek újabb munkahelyeket. Köszöntöm Önöket, Kocsis Erika vagyok, Önök az Üzlet című gazdasági magazint látják. Mai műsorunkban Nyíregyházára látogatunk. A vállalkozásokkal együttműködő városstratégia. Nyíregyházán fejleszt a világcég. Multiknak gyárt a magyar beszállító. Az ipari kultúrára épít a világmárka. A kiváló infrastruktúra ereje. Kamionokra fókuszált üzlet. Turizmusból kiváló. Összehangolt városfejlesztési stratégiával, további infrastruktúrafejlesztéssel növeli vonzerejét Nyíregyháza, amelynek ipari parkját befektetőközpontúságért díjazta a szakma. Kelet-Magyarország mindig a kevésbé fejlett területek közé tartozott, hogyan lehetett előrelépni, és egy olyan befektetés vonzó politikát kialakítani, aminek komoly sikere lett. Sokan nem tudják, hogy Nyíregyházának nagyon jó adottságai vannak. Hál' Istennek a befektetők azért jobban ismerik ezt a helyzetet. Egyrészt van egy közlekedésföldrajzi adottság, 3 ország határában, Magyarország legkelettibb nagyvárosa, autópálya már régen itt van, sőt az elmúlt években tovább épült mind Ukrajna, mind Románia irányában. Van egy nagyon jó oktatási rendszerünk, jók a középiskolák, szakmunkásképzők, főiskola, és olyan város Nyíregyháza 3 megyejogú város között van, melynek a lakosság száma nem csökkent, hanem nőtt az elmúlt 24 évben. És fiatalos város, ambiciózus, jó munkaerővel, ezek azok az adottságok, továbbá az, ami itt megvolt, azért itt volt egy iparosítás, tehát például a gumipar Fellegvárra Nyíregyháza, az egykori Taurus cég állami nagyvállalat infrastruktúráján létrejött a Michelin, a Contitech, a Hübner, a Marshall Kft., tehát több olyan cég, amely viszi ezt tovább. A műanyagipar a másik ilyen terület, ugye a Lego nagy beruházásával, ez már nemzetközi jelentőséggel bír, itt van például a Jászplasztik, az Eisman, tehát olyan cégek is vannak, amelyek világszínvonalon tudnak piacra termelni. Mit jelent ez a foglalkoztatás szempontjából és a város fejlődése szempontjából? Ez a város jövője szempontjából kulcsfontosságú terület, ezért a város, az önkormányzat mindent megtesz azért, hogy a befektetők, akik már itt vannak, azok továbbfejlesztenek, illetve jöjjenek újabbak. Jellemző az, hogy egy nagy beruházásnál jönnek a beszállítók, illetve az a helyi kis középvállalkozásoknak is új lehetőségeket nyit. És a munkanélküliséget tekintve, hogy a foglalkoztatottság az egy kulcskérdés, Nyíregyháza a legutóbbi adatok szerint 6,5%-os szintre jött fel, tehát ugye ez az országos átlagnál is sokkal jobb, rengeteg teendő van, de jó az oktatási rendszerünk, nagyon jó a városnak, az önkormányzatnak az együttműködés a cégekkel. A nagy cégekkel külön partneri megállapodásokat írtunk alá ez év elején, a 2014-20-as tervezésre, összehangoljuk a városfejlesztési, gazdaságfejlesztési programot az ő elképzeléseikkel, a kis középvállalkozásoknál pedig kezdeményeztem és létrejött egy vállalkozói klub, közel 50 taggal, velük szintén negyedévenként részt veszek egy konzultáción, és első kézből kapnak információkat, és kapok én is tőlük, hiszen a foglalkoztatás legnagyobb részt ezekben a kis középvállalkozásokban valósul meg. A harmadik terület az oktatási intézményrendszer, szakmunkásképzők, szakközépiskolák, középiskolák és a főiskola. Tehát ezt sikerült itt nálunk úgy megvalósítani, hogy összhangban van. Rendszeresen tartunk olyan fórumokat, ahol megbeszéljük azokat a feladatokat, lehetőségeket, amikkel még lehet javítani a helyzetünkön, hiszen egy közös érdek, a nyíregyháziaknak munkahelyet jelent, a városnak adóbevételt is. Milyen fejlesztések várhatók itt a
közeli jövőben? Hát az elmúlt években több beruházás történt, és vannak előkészületi szakaszban elképzelések. Ugyanakkor most mindenki arra vár, hogy a 14-20-as sokat hangoztatott, az EU források 60%-át gazdaságfejlesztésre fordító pályázatok megjelenjenek, a pályázati kiírások, ehhez hangolják össze a fejlesztési terveiket, tehát igazából ez a következő év elején jelenik meg, viszont ami fontos, ehhez az infrastrukturális háttér, épül a nyugati autópálya elkerülő, és ennek a következő szakasza jövő nyárig a Tisza-Vasvári útig, az nálunk egy olyan városrész, ahol nagyon sok cég működik, a Legónak az új nyára is ott van, de ott van a Michelin, az Eisman, tehát neki közvetlen feljutásuk lesz az autópályára. Ez nem csak a város közlekedési gondjait enyhíti, sokat segít a tranzitforgalomban, a teherforgalomban, nem fog átjönni a városon, de ennél talán még nagyobb jelentőség, hogy egy új gazdaságfejlesztési területet nyit meg, ahova én remélem a következő években egyre több befektető érkezik. Tovább bővítette nyíregyházi üzemét a felvonó alkatrészeket és liftkabinokat gyártó olasz érdekeltségű Szematik Hungária Kft. Miért éppen Nyíregyházát választották a letelepüléshez? A Szematik csoportval való kapcsolatunk a múlt század, tehát 1995 környékén kezdődött, különböző kereskedelmi kapcsolatok révén ugye a Szematik csoport felvonóiparban szállít be, és ennek kapcsán 2000-ben arra álláspontra jutott a tulajdonosi kör, mármint a Szematik, hogy érdemes itt Magyarországon egy kereskedelmi bázist nyitni. És akkor az első lépés Nyíregyházán egy kereskedelmi iroda nyílt, 2 fővel, és innen indult a Szematik fejlődése. 2008-ban, amikor megépült az autópálya, arra döntése jutott a tulajdonosi kör, hogy akkor itt egy gyárat építenek. És akkor a 2 fős kereskedelmi irodá helyett egy gyár épült, pont ahol most vagyunk, az első gyáregység, itt a Nyíregyházi Ipari Parkban 10 000 négyzetméteren egy jó bő fél év alatt felépült. És itt kezdtük el a termelést, 30 emberrel, és természetesen ugye a lépések tovább a gyár történetében az egy raktárépítése, és később egy új gyáregység építésével fejeződött be. Kereskedelmi szempontból érzékenyebb, jobban eladható terméket gyártunk, egy teljesen új technológiával, amely egyrészt környezetvédelmi szempontból energia megtakarítással, tehát gáz és villamos energia megtakarítással jár, másrészt kevesebb anyagfelhasználással ugyanazt a minőséget tudjuk a piacon eladni. A beruházás mérete 2,5 milliárd forint, ami magába foglalja az épületet és a gépeket, mármint a legújabb, itt komplett, hát én úgy gondolom, itt már egy olyan 10-12 milliárdon túl vagyunk a mostani komplex gyár beruházásán. Jelenleg a terv az, hogy az új gyáregységben a gyártás olyan mértékben beinduljon, hogy a piacon is megfelelő erővel tudjunk megjelenni. Tehát jelen pillanatban a meglévő gyártó kapacitás fejlesztése folyik. Ugye nagyon dinamikusan, szinte majdnem minden évben megduplázzuk a gyártott termékek darabszámát. Természetesen ezzel kapcsolatosan is ugye ehhez kapcsolódó egyéb fejlesztés, létszám és géppark bővítésről van szó. A világ legnevesebb nemzetközi cégeivel áll beszállítói kapcsolatban a magyar tulajdonú Jász Plastik Kft. Nyíregyházának nagyon jó az elhelyezkedése, jó a munkaerő, Nyíregyházának kiváló az infrastruktúrája, közel van az autópálya az ipari parkhoz, közel van Nyíregyházához a szlovák-ukrán-román határ, amely nagymértékben segíti az exportra történő gyártásunkat is. A Jász Plastik egy magyar cég, aki világcégeknek szállít be. Milyen termékeket gyártanak és hány fővel? A Jász Plastik Kft-nek a fő profilja az a hőre lágyuló műanyagoknak a feldolgozása. De emellett a cég számos más tevékenységgel is foglalkozik. Itt talán elsőként meg lehet említeni az akkumulátorgyártásunkat, a
vakolat és hőszigetelő anyagoknak a gyártását, a csomagolóanyagok gyártását, valamint a gépjármű értékesítést is. A nyíregyházi gyárunkban, amely 2005-ben indult el, fröccsöntéssel, dekorálással, műanyag alkatrészeknek a festésével, valamint ezeknek az így gyártott termékeknek az illetve összeszerelésével foglalkozunk. Emellett logisztikai szolgáltatást is nyújtunk mind közvetlenül a vevőink részére, mind pedig más partnerek részére is. Itt most Nyíregyházán 6 vevőnek a termékeit gyártjuk, 4 különböző országba szállítjuk ezeket a termékeket. Főként szórakoztató elektronika berendezésekhez, valamint háztartási berendezésekhez gyártunk műanyag alkatrészeket. Ezt 2014-ben most sikerült 2 új vevőn termékeit elindítani itt Nyíregyházán, amelyel sikerült megerősíteni piaci helyzetünket. Létszámunk jelenleg itt Nyíregyházán közel 400 fő, de ezt terveink szerint a negyedik negyedévre kismértékben bővíteni is tudjuk. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a 2013-as teljesítményünk miatt egy multinacionális cég az évbeszállítói díjat adományozta a Jászplaszti Kft. Nyíregyházi gyárának. A terveink között szerepelnek még, hogy a termelési tevékenységünket szeretnénk bővíteni, stabilizálni, valamint mivel a Magyarországon egyre nagyobb mértékben terjed az autóipari gyártás, ezért egy úgynevezett első vonalas autóipari beszállításra szeretnénk berendezkedni, alkalmassá tenni gyártásunkat. A világcégen belül is egyedülálló termékeket gyárt a Continental leányvállalata. A nagysebességű vonatok légrugói mellett az atomerőművekben használt gumicsőkötő elemek is a nyíregyházi üzemből indulnak a nagyvilágba. A Continental tőzsgyökeres nyíregyházi cégek közé tartozik. Hogy kezdődött a története? Nagyon büszkék vagyunk rá, hogy több mint 50 évvel ezelőtt állították elő az első gumiipari termékeket ugyanebben a gyárban. 18 éve tartozunk nemzetközi nagy gumiipari vállalathoz, és a Continental jelenleg Magyarországon 7 telephelyen, 7 városban több mint 6000 embert foglalkoztat. Mi itt Nyíregyházán valamivel több mint 250 munkatárs segítségével állítunk elő gumiipari termékeket, de azt kell mondjam, hogy a létszám arányunknál nagyobb a jelentősége a nyíregyházi telephelynek, és nem véletlenül, hiszen olyan termékeket állítunk itt elő Nyíregyházán, amelyeket a világon sem sokan képesek előállítani. Amikor egy ipartelepítés van, amikor egy új beruházást készítenek elő, ez az egyik legfontosabb kérdés, hogy rendelkezésre áll-e megfelelően szakképzett munkaerő. Mi abban a szerencsés helyzetben vagyunk itt Nyíregyházán, hogy az itt dolgozó kollektíva, lehet mondani, hogy több mint 50 éves gumiipari tapasztalattal, gumiipari kultúrával rendelkezik. És ez nem kis előnyt jelent számunkra, nem csak azért, mert a Continental a világ egyik legnagyobb autóipari beszállítója, hanem azért is, mert a Continentalon belül rendkívül nagy versenyelőnyt akar, hogyha nagy tapasztalattal rendelkező munkatársakkal dolgozunk. Hogy él együtt a város és a cég? Természetesnek vesszük, hogy vannak úgynevezett kedves kötelezettségeink. Hát amit kiemelnék, azért nagyon jó kapcsolataink vannak a Nyíregyházi Főiskola nagyszerű mérnökképzésével, műszaki karral, de azt kell mondjam, hogy minden évben szívesen támogatjuk a Móricz Zsigmond Színház égisze alatt szervezésre kerülő Vidor Fesztivál, és munkatársaink szívesen vesznek részt a rendezvényeiken. Nagy hagyománya van gyárunkban a véradásnak is, minden évben többször is kitelepített véradás zajlik a gyárunkba, de a Continental más gyáraival együtt minden évben jelentős összegeket fordítunk karitatív adományozásra is. Valamivel többen, mint 250-en dolgozunk ebben a gyárban, nagy tapasztalattal rendelkező kollégákról van szó, szükség is van rá, hiszen több hónap kell, amíg valaki ebben a gyárban megbízható munkát tud elvégezni. Az elmúlt években is jelentős fejlesztéseket eszközölt, hát ilyen volt legutóbb ez a gyönyörű szép keverékgyártó üzemnek a beruházása, és azt gondolom, hogy mivel a következő időszakban is ez a kollektíva képes lesz arra, hogy versenyképesen tudja előállítani ezeket a termékeket, akár vállalatcsoporton kívül, akár vállalatcsoporton belüli gyártókkal versenyben, úgy gondolom, hogy pozitív
érzésekkel nézhetünk a jövő felé, és további befektetésekre, beruházásokra számíthatunk. Kizárólag nyíregyházi gyárából szolgálja ki az európai piacot kombinált hűtőkkel az Electrolux, amely folyamatosan fejleszti leányvállalatát. Miért Nyíregyházán telepedtek meg? This factory was built in 2004. A gyár 2004-ben épült zöldmezős beruházásként. Első gyárak között itt Magyarországon. Több oka van annak, hogy miért Nyíregyházát választottuk. Az első ok az volt, hogy az Electrolux jelen kívánt lenni egy olyan tágpiacon, ahol a kereslet növekszik, és több környező ország is része a piacnak. Az Electrolux már jelen van Magyarországon egy jászberényi gyárral, így kézenfekvő megoldás volt az, hogy egyfelől az ő szakmai tapasztalatukból merítve, másfelől velük együttműködve, szinergiát alkotva telepedjünk meg itt Nyíregyházán. Kézenfekvő megoldás volt azért is, mivel nagyon jó a közlekedési infrastruktúra, autópályán keresztül Nyíregyháza könnyen elérhető, így viszonylag alacsony költségen szállíthatóak a termékek a célpiacra. Másik oka az volt, hogy ez az ipari park már megépült itt Nyíregyházán, jó volt az ipari infrastruktúra. Egyfelől könnyen is hamar jutottunk kvalifikált munkaerőhöz, másfelől ugyanebben az ipari parkban, ahol mi is vagyunk, szolgáltatókat, alvállalkozókat tudtunk találni, az úgynevezett beszállítói lánc hamar kialakult, különböző szolgáltatásokkal, például alkatrész beszállítással állnak a rendelkezésünkre a partnerek. Mintegy 1000 alkalmazottja van az Electroluxnak jelenleg. A munkaerő legtöbbje a termelésben foglalkoztatott. Körülbelül 60 fő az, aki a menedzsmentben, az adminisztrációban, a minőségellenőrzésben és a mérnöki tevékenységben kap helyet. A gyárunkban nem beépített hűtőszekrényeket gyártunk, vannak kombinált hűtőszekrényeink, illetve vannak úgynevezett egyajtós konstrukcióink is. Az Electrolux részére mi vagyunk az egyetlen gyártók Európában, ilyen kombinált ajtajú hűtők tekintetében, mi szolgáljuk ki a teljes európai piacot. Ez a további célunk is, a további jövőképünk, piacvezetőnek maradni a gyártásban, illetve évről évre beruházásokat eszközölünk annak érdekében, hogy megfelelő infrastruktúrával méltó konkurensei legyünk a többi gyártónak. Kereskedőből lett gyártóvá Nyíregyházán a kamionokra fókuszáló magyar vállalkozás. 1990-ben alapítottuk a céget, mi előtte a magyarországi nagy gumipari vállalatnál, aminek Taurus volt a neve, voltunk alkalmazottak a nyíregyházi gyárban. Többen fejlesztők voltunk, volt, aki a logisztikával, kereskedelemmel foglalkozott. 93-ban jöttünk ide, akkor ez még nem volt ipari park, tehát utánunk jött az ipari park, de tagja vagyunk. Kereskedelemmel, szolgáltatással és gyártással foglalkozunk. A kereskedelem vonatkozásában, hogy a gumiabroncsokat értékesítünk kiskereskedelemben, nagykereskedelemben, ehhez szervizszolgáltatást is biztosítunk. Emellett ugye autószervizeléssel is foglalkozunk, a gyártói tevékenységünkben pedig a kamionabroncsoknak az újrafutózása szerepel hideg technológiával. Hát a cégnek a teljes létszáma 225 fő per pillanat, és hát ennek több mint a fele Nyíregyházán dolgozik. Hát ha visszamegyek egészen a kezdeti évekre, ugye ez a nyíregyházi telephely, ami a mai értékén számolnánk, most már ugye milliárdos értéket tenne ki. Ez közel 7 hektáros terület és több mint 10 000 négyzetméter fedett raktár felület. Emellett az ország különböző pontjain 10 településen, 16 telephellyel, szervizállomással rendelkezünk még. Ebben az évben adtuk át a modern újrafutózó üzemünket, a Bandagnak a hideg technológiás újrafutózását alkalmazzuk. Ez közel 200 millió forintos érték volt, amit Európai Uniós forrásból 50%-ban tudtunk finanszírozni. Próbálkozunk más országokba, illetve más technikákkal. A más technikák alatt értjük az internetes értékesítésnek a lehetőségeinek a kihasználását, illetve hát Romániában van egy leányvállalatunk, most már több mint 10 éve működik, és Szerbiában pedig az elmúlt évben alapítottunk egy leányvállalatot. Tehát a külföldi terjeszkedés a másik irány. Az idegenforgalmi adóbevételből a turizmus marketingbe legtöbbet visszaforgató városnak járó díjat kapta meg az Utazó magazintól, a turizmus területén is látványos eredményeket elérő Nyíregyháza.
Az Utazó magazin a Turizmus és Profit című konferencián adta át az olvasók és a megkérdezett szakemberek által Nyíregyházának ítélt díjat. Az eseményen jelen volt dr. Ruszinkó Ádám, a turisztikáért felelős helyettes államtitkár, és Horváth Gergely, a Magyar Turizmus Zrt. Vezérigazgató helyettese. A díjat Furkóné Szabó Marianna, a Nyíregyházi TDM ügyvezetője, és Magyarós Judit, a Nyírség Turizmusért Egyesület elnöke vette át. Mikor fogant meg az, hogy a turizmusban ilyen kitörési lehetőség van, hiszen Nyíregyháza nem pont a turizmusáról volt híres, és mit valósult meg? Hát 2010-ben az én polgármesteri programomban 2 kiemelt területet jelöltem meg, ahol azt gondoltam, hogy nagyon nagy tartalékok vannak, nagyon nagy fejlesztési potenciál. Az egyik a gazdaságfejlesztés, iparipark, munkahelyteremtés, 5000 munkahely létesült az elmúlt 4 év alatt, a másik pedig a turizmus volt. Nagyon örülök, hogy mind a 2 területen hatalmas fejlődés történt a városban, tehát beigazolódtak azok a feltételezések, amivel 2010-ben kezdtük ezt az önkormányzati ciklust. És nem csak ötletelgettünk, hanem egy komolyan végiggondolt, több konzultáció után kialakított koncepciózus programot állítottunk össze, ementén haladunk, és hát már az első évben jöttek az eredmények, amik persze mindig megerősítő jelleggel is bírnak. Természetesen minden évben korrekciókat is alkalmazunk, hogy még jobb legyen a turizmus. Egy nagyon jó szakmai csapat állt össze. A TDM szervezetünk 2011-ben az év TDM szervezete lett. Nagyon jó programokat, marketinget szervez, természetesen a város az önkormányzat teljes támogatásával. A beszedett idegenforgalmi adót mi visszaforgatjuk a turizmusban. Nagyon komoly marketing akcióink vannak, study túrokat szervezünk, internetes megjelenés, 7 nyelvű honlap, és nagyon jó a kapcsolat az összes vállalkozóval, aki turisztikai vállalkozást folytat itt a városban. Ez vezetett ahhoz, hogy az elmúlt 3 évben 2 számjegyű volt minden évben a vendégészaka növekedés, tavaly például 31%, 6-szoros az országos átlagnak, és az idei 1-7 hónap is 2 számjegyű növekedést jelez. És hát vannak turisztikai attrakcióink is, amiket nagyon jól szervezünk, és nagyon jók a visszajelzések is, hiszen az ide látogató turistáknak a 3/4 tervezi, hogy visszajön a városba. Összesen 95% az ide látogató turistáknak azt mondta, hogy mindent megkapott, amit várt, illetve még többet is. Önök az Üzlet című gazdasági magazint látták. Köszönöm, hogy velünk tartottak. Viszontlátásra!